43 fővel. Itt a focipályán található gáton hajtunk végre bordaépítési feladatokat. Mivel megjelennek kisebb szivárgások, és félő, hogy ez a gátsor itt esetleg beborulhat, és netalántán elönti ezt a területet a víz. A vízügyes kollégák úgy gondolják, hogy keddig a kritikus helyzet megszűnik, hogyha nagyobb problémánk nem lesz, akkor minden bizonnyal ezt a térséget akkor el tudjuk hagyni. Itt Esztergom külvárosi részén a Visegrád felé vezető 11-es főút mentén kellett egy védművet építenünk. Ez egy ideglenes gát, amit földből hordtunk ide 4 nappal ezelőtt. Ezt a katonák építették meg, illetve erődítették folyamatosan. Akkor megérkezett a víz, illetve a záradás. Különböző pontokon sajnos a fólia, külső védőfóliának a sérülése miatt elkezdett ázni a gát, és emiatt kell itt most folyamatosan figyelőszolgálatot tartanunk, illetve készenlétben lennünk, hogy bizonyos pontokon, ahol átázik, illetve megfolyna ez a gátszakasz, ott meg tudjuk erősíteni. 2 PTSA készenlétben, illetve van 3 rába típusú tergépjárművünk. Szükség esetén őket is be tudnánk itt vetni, akár személyszállításra, vagy anyagszállításra, de erre nem fog itt sor kerülni igazából. Na most jön a zsár. Itt van a zsár. Ez az ő. Most jó. Most jön. Itt a zsák. Frissmaradtnak abban a térségében vagyunk, ahol egy nyúlgát építésére került sor. Ennek a célja az, hogy a üdülővezetet megvédje. Maga tudni kell előtt, hogy itt nem volt korábban gát, illetve csak gát, nyári gátként működött és védte települést. Ezt kellett a vízügyi szakemberek irányításával újraépíteni, illetve magasítani. Most az a cél, hogy a Dunának a nyomását megtartsuk, illetve ezt a területet megmentsük az elárasztástól. A gátvédelmet elsősorban csapatszállító járművekkel mozgatjuk a személyállományt, emellett hoztunk ladikokat, illetve PTS-ek vannak, valamint emellett távíz, úgynevezett éjjeli munkavégzésre alkalmas eszközökkel láttuk el a személyállományt, a depóniát világítjuk meg, hiszen éjjel-nappal folyik a védekezés.